Kodály Zoltán különleges szerepet tölt be a zenetörténetben. A reneszánsz óta nem volt zeneszerző, aki az emberi hangot ilyen módon kezelte volna, mint ő. A repertoárjának, az övriének a nagy része az kórus muzsika. Ő azt akarta bizonyítani, hogy egyik legszebb hangszer az emberi hang. Próbálom azt bemutatni az előadásomon, hogy Kodály Zoltán mit is tudott csinálni az emberi hanggal, milyen módon tudta közvetíteni azokat az emberi érzelmeket, akár olyan eszmeiséget, amely számára fontos volt, akár a nemzet, akár a haza sorsát illetően. A Bartók Béla férfikar közreműködésével dr. Lakner Tamás, Kodály Zoltán és az Emberi Hang címmel tart előadást a Nyitott Egyetemben. Várjuk Önöket!